zenét, egy alig ismert dal. Hiába tisztogatta a cipőjét, a nője mégis elhagyta őt. Tehát e fölött depresszál a dal költője, de aztán fölvidámodik, hiszen eszébe jut Móri Zsigmond. Móri Zsigmond mondta, hogy a költő megöregedhet, de a múzsája soha. Na tehát, szerzel egy másikat, így van. Hogy hívják ezt? Villamos, és ez csak a fiúknak mondom, villamos, trolli és nők után nem futó. A lányoknak már szoktam mondani, villamos, trolli és férfiak után nem futó. Jön a következő, a tiédet úgyis el fogod érni, amelyik meg elmegy, az nem a tiéd. Na tehát, kezdődjék a filozófiával, mélységes, mély filozófiával átitatott darab. Pocsolyába léptem, sáros lett az útcipőm. Az óvodások különösen imádják, hiszen ameddig ezt a dalt meg nem írtuk, ellen készültettük, addig minden gyerekre haragudott az anyukája, hogy pedig mi gyerekek imádunk, meglátunk egy pocsolyát. Ez az! És nem értjük, hogy anyukánk miért ordít, meg apám, meg ilyeneket, de mióta megírtuk a dalt, azóta minden szülő mosolyog, hogy igen, ez az! Az én fiam is blues rocker. Ez az. Tehát kezdődjék a dal az óvisoknak különös szeretettel. Sóhajtozással kezdjük. Hát így nem lehet sóhajtozni. Á, ez jó lesz ez az. Különösen szeretettel üdvözöljük a mozgó potró, protkó vidám tánc csoportot, akik szintén játszák ezt a dalt. Figyeljétek a Gabi kezétek! Pocsolyába léptem, sáros lett az új. Jó, menni fogunk. Pocsolyába léptem, sáros lett az új. Hiába kezéltem, hát akkor minden jót, bébi. Tökéletes, nagyon jól csináljátok, ez az. Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Sírtál volna akkor, mikor elhagytál? Egy, két, három! Pocsolyába léptem, sáros lett az új cipőm! Pocsolyába léptem, sáros lett az új cipőm! Sírtam el akkor,
mielőtt belecsapnánk minden Takás Blues Band leggyönyörűbb részébe, midőn ti dolgoztok helyettünk. Előtte bemutatom ezt a csodálatos zenekart, így a harmadik búcsúszám derekán. Kezdem minden zene alapjával, a basszussal. A basszusgitár ördögi kezű és angyali szívű kezelője és ura, Pacsi Sándor! Pacsi Sándor, hölgyeim és uraim! A csodálatos zeneszerző és basszusgitáros. És hölgyeim és uraim, most pedig következik a ritmus felelős, a Takás Blues Band ritmus felelőse, a cintányérok és dobok ura, parancsolója, mellesleg ökölvívó, szenior ökölvívó bajnok, a csodálatos Tóth Károly! És hogy... Legibe is nagyok vagyunk. Takács Tomás, hölgyeim és uraim, természetesen. És köszönjük szépen, vagy köszönöm szépen, hölgyeim és uraim, és a gitárművész és másik csodálatos zeneszerzője a bandának, az alapító társam ebben a csodálatos együttesben, amely 33 esztendeje boldogult titeket, azóta szoktam mondani, hogy politikai világrendszerek omlottak össze, de most ezt nem mondom, azóta is. A lényeg az, hogy álló csillagok vagyunk a magyar popkultúra egén. Hölgyeim és uraim, régi jó barátom és alapítatársam a Blues Bandben, a nagyszerű gitáros zeneszerző Gál Gábor! Ennyit a dumálásról. Nem tudom, mondtam-e már, hogy a legutóbbi lemezünket itt lehet megvásárolni koncert után, meg a rajongók pólókat is vásárolhatnak ezzel, és támogatva a következő lemez elkészülését. És most jöttök ti, hölgyeim és uraim, minden Takás Blues Band koncertnek legszebb része midőn. Két alapvető szerepre oszlunk, ahogy Isten vagy a természet, kinek hite szerint, ezt most már mindig el kell mondanom, mielőtt megtámadnak a különböző világnézet képviselői. Tehát azt mondja az ige, hogy férfiúvá és asszonnyá teremti őket, a férfiak fölvetik a problémát, a nők hegykén és szűziesen válaszolnak,
majd a dal végén egy heteroszexuális tüntetés keretén belül férfiak és nők egyesülnek! Ez az! Nem a világ proletáriai, hanem férfiak és nők, ebből talán lesz valami. Tehát férfiak megköszörülik a torkukat. Ja, ez az. És most megköszörülik a torkukat. Rám is ráfér. Férfiak, figyelem! Öcs, két, öcs, két, á! Pocsolyába léptem! Sáros lett az új cipő! Éneklik a férfiak, ez az. Pocsolyába léptem! Sáros lett az új cipő! Hiába! Hiába kezdtem, nem hagyottam nő! A tempót viszont mindenki hozza, majdnem elfelejtettem majd. Igen? Jó. Tehát korra, nemre, bőrszíne, mindenre való tekintet nélkül. Tehát még egyszer a férfiak. Két, egy, két, há. Pocsolyába léptem. Sáros lett az új cipő. Pocsolyába léptem. Sáros lett az új cipő. Hiába kell félnem, elhagyott a nő. Most jön a nők válasza. Hiába mondtam neki férje, férfiak továbbra is nyomják a tempót. Éneklik a lányok, asszonyok. Fényes volt. Fényes volt a cipő. Minden jót, baby, csak a csajok. Minden jót. Ez az, nem hallom a csajokat. Na, kezd szólni, ez az. Nagyon jó. Sírtál volna? És most csatlakoznak a férfiak. Férfiak, nők együtt, minden jót! Gyönyörű, ez az! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Kezd menni a dolog így együtt. Sírta volna akkor, mikor elhagytál? Most ugyanezt ordítva, hátul is! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Ez az, hátul az idősebbek is, gyerünk! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Ó, ne! Sírta volna akkor, mikor elhagytál? Zenekar! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Sírta volna akkor, mikor elhagytál? Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál! Minden jót, baby, kérlek, ne sírjál!